Egy ünnepre gyűjtünk itt össze, egy 20 éves onkológiai osztálynak az ünnepére. Ez az osztály 20 éve működik, és az mi életünkben egy óriási változást ünneplünk most. Úgy gondoljuk, hogy ezt az ünnepet szeretnénk megosztani mindazokkal, akiknek a segítsége pótolhatatlan volt ennek a létrejöttében. Tehát a legbüszkébbek persze arra vagyunk, amiért most különösen összegyűjtünk, az pedig ez az épület és a mellettünk levő parknak az átadása, illetve ennek megünneplése. Az, hogy ez létrejöhetett, természetesen néhány, anélkül, hogy mindenkit felsorolnánk, néhány embernek különösen szeretnénk megköszönni. Az épület kialakításában a Közjogi Alapítvány és a Köztársasági Elnöki Hivatal támogatta az alapítványunkat, de név szerint szeretnék megemlíteni két volt betegünket, Vernicer Júliát és Kertész Magdát, akik különös sok áldozatot vállaltak azért, hogy ma ezt itt ebben a házban ünnepelhessük. Persze ennek a háznak a különlegessége elsősorban ez a fantasztikus kortárs gyűjtemény, ami a kortermek, a folyosók, a gyógyító egységeknek a falait díszíti. Több mint 60 magyar kortárs művész volt az adományok között, de hát persze itt kell kiemelnem Eszterházy Gitta nevét, aki tulajdonképpen ezt a gyűjteményt megteremtette. Ő nélküle soha nem tudtuk volna ezt a gyűjteményt létrehozni, és hadd említsem Eichbach Gábort, aki vállalta a hálátlan kurátori feladatot. Ő az, aki a képeket elhelyezte, úgyhogy minden művész, aki a képét nem találja megfelelő helyen, azt ne rám, hanem Gáborra. De én azt gondolom, hogy fantasztikus munkát végzett ő is, és neki is nagyon hálásak vagyunk ezért. Számunkra nagyon fontos eseményt szeretném ismertetni. Ki fogunk menni a parkba, hogy átadhassuk Eszterházy Péter emlékére létrehozott parkot. Ennek a parknak története van. Addig több mint egy éve Péter 5 napos eszméletlenség után tért magához, és Gittával hármasba, hát nagy keservesen le tudtuk csábítani a kórház kertjébe egy sétára. És ahogy sétáltunk körbe, egyébként elérkeztünk ide az épületnek a sarkához, azt mondta Péter, hogy hát ez borzasztó. Ennél azért a magyar betegek többet érdemelnének. És úgy gondoltuk, amikor az Eszterházy családnak a nagyon bőkezű ajánlata révén lehetőség nyílt arra, hogy valamit hozzátegyünk ez az épülethez, a legméltóbb emlék az lenne, hogy egy Eszterházy Péter emlékparkot hoznánk létre, hogy a jövő betegei azok ezt a jobbat megkaphassák. Láthatják, hogy ez a park vonzza már a kórház különböző területéről itt most is ápolás alatt álló betegeket, és a mi betegeink is nap mint nap órákra töltenek ebbe a parkba. Úgy képzeljék ezt egy hétköznap el, hogy infúziókon lógva üldögélnek a betegek a padokon, láthatóan a gyógyulásukat segítve.